Mosolyogjak, vagy mit csináljak? Ups, sorry. Oké. Kicsit szexibben. Nem látszik az amalgánom fönn 6-os. Ingyenes online szótanuló hanganyag. Jó. Eddig kinek mondtam? Csönd kint! Beszélsz magyarul? A magyar a világ egyik legszebb és legnehezebb nyelve. Kár, hogy ez senkit nem érdekel. Tanulj nálunk, a Kozmopolitan nyelviskolában. És miért minket válasz? Ingyenesen igénybe vehetsz nyelvtani korepetálást, Speciális tréninget külföldi munkavállaláshoz, továbbá nyelvvizsga tréninget is. Ráadásul most óriási kedvezmények várnak. Minden nyelvtanfolyamhoz ingyenesen adunk egy 50 órás szóbeli tréningbérletet anyanyelvi trénerekkel. És a nyelvórák! Rengeteget beszélünk, de a nyelvtant sem hanyagolhatjuk el. És persze házi feladat mindig van, volt és lesz. Nagy figyelmet fordítunk a nyelvvizsgatípusú feladatokra. És a mindennapi kommunikációra egyaránt. És miért minket válasz? Mert mi azt akarjuk, hogy te tényleg megtanulj. Németül, olaszul, Franciául, Spanyolul, vagy éppen angolul.